Sziasztok! Lőrinti horgászunk Danival. Az imént sikerült fogni ezt a 18 kg fölötti gyönyörű, szép, hibátlan tőpontyot. Az első éjszakán vagyunk túl. Fogtunk néhány szép pontyot. Ez az eddigi legnagyobb. Megcsináltuk a fotókat és a videókat, most visszaengedem. Utána, mielőtt visszahúznék, megmutatom, hogy mivel sikerült fogni ezt a szép pontyot. Most újra csalizok, ugyanazt a csali kombinációt fogom felrakni, amivel fogtam az előbbi pontyot. Alulra rakok egy 24 mm-es 20 pluszos C2-es süllyedő boilit. És erre fogok rárakni egy hóember szereléket alkalmazok, egy M1-es 20 mm-es fehér pop-upot. Kicsit talán szokatlannak tűnhet ez a csali kombináció, viszont olyan csalit akartam most felrakni, amivel ki tudom szűrni a kisebb testi pontyokat, és eddig ez sikeres, ugyanis erre a csalira ez egy kapásom volt eddig, és hát ez egy elég nagy testi ponty volt, így elsőre. Gyakorlatilag így néz ki az előkém. Egy hóember szerelék, ami így fog állni a vízben. De ezt megspékelem még egy kicsit egy C2-es pasztával. Bepasztázom a csalit. Így vonzóbb lesz a halaknak. Ugye mivel nem jöttünk olyan túl sok időre, 3 napot vagyunk itt, ezért úgy döntöttünk Danival, hogy használni fogjuk a pasztákat, mert ezzel attraktívabbá tehetjük a csaliainkat. Most pedig ezt a csalit fogom behúzni. Most itt vagyunk, ahol fogtam az előbb ezt a szép pontyot. Ahogy a felvételeken is látszik, eléggé változékony időjárás van, most épp süt a nap. Amikor jött a kapás ennek a halnak, akkor esett az eső, és ez változik folyamatosan. Most fogom lerakni a csalit, és etetésként gyakorlatilag 7 szám 24-es C2-es boilit hoztam, és ezt közvetlenül a horog köré, kizárólag azért, hogy elkerüljem a kisebb testi pontyokat.
Eszméletlenül gyönyörű ez a hal. Patrik után nekem is sikerült egyéni időrekordot döntenem. 24 mm-es M4-es wafterszel fogtam. Közel 22 kilós. Hihetetlen vastag háta van. Gyönyörű, szép. Úgy tudjuk, hogy a tóban élnek nagy testű amúrok is, úgyhogy úgy döntöttem, hogy az éjszakára kötök egy csodriget, amit egy helikopterszereléken kínálok föl. A csali, ez 14 mm-es ananászos pop-up lesz, fel is helyezek egyet a csalitüskére, és ezt fogom behúzni nem messze a parttól etetőhajóval, és főtt tigrismagyarót és főtt kukoricát fogok ráetetni koncentráltan a horog köré. Így fog kinézni a szerelékem, és alul pedig tele lesz kukoricával és tigrismagyaróval.
Szerintem nagyon vagyok. Yes! Ma reggeli első 2 hal. Az enyém az a tegnapi után ismét egy egyéni rekord. Közel 23 kilós, egészen pontosan 22 kg 90 deka. És közben fárasztottam, a másik boton is elsült, amit meg Patrik fárasztott ki. Az is nagyon szép hal. Hihetetlenül boldog vagyok. Megint egy M4-es boilira jött, és ez volt az a szerelék, amit hajnalban az akciókamera segítségével igazából a szemetek előtt raktam le. Alig volt benne egy órát, és már is elhúzta ez a szépség. Nagyon gyönyörű ez a hal, nem tudok betelni vele. Gyorsan visszaengedem, és utána bemutatom én is pontosan, hogy milyen szerelékkel horgászom, és hogy milyen etetést alkalmazok, és azt hogyan készítem össze. Yes! Gyorsan bemutatom én is a végszerelékemet és az etetési stratégiámat. Igazából a túránk előtt már nagyon sokat beszélgettünk Patrikkal, hogy hogyan is horgászunk, és abban egyeztünk meg, hogy ahogy ő be is mutatta, kizárólag csak boilival fog etetni nagyon koncentráltan, én pedig tigrismolyóval is etetek még a boili mellett, és én sokkal nagyobb területen szórom szét, tehát én nagyobb területet etetek. Igazából a tigrismogyoró és 24, illetve 20 mm-es M4-es boilival etettem. A végszerelékem az egy nagyon egyszerű végszerelék, igazából egy oldalamos végszerelékről van szó. Az előkém pedig egy 25-30 cm-es Discovery előke zsinórból és egy 4-es grip tip horogból áll. A csali az pedig ugye a már említett 24 mm-es M4-es Wafter, amit még egy kis M4-es pasztával bepasztáztam mindig. Igazából ezzel horgászom. Annyi még, hogy az etetésre szánt tigrismogyorót és néhány szem félbetört boilit le szoktam locsolni M4-es spot juice-zal.
helykereséssel kapcsolatban annyit szeretnék csak mondani, hogy a tó szabályzata egyértelműen kimondja, hogy maximálisan a tó közepéig lehet behúzni a végszereléket. Ezt egyébként minden egyes állásnál egyértelműen jelölik egy bújával, és amikor megérkeztünk, igazából már az első perctől kezdve láttuk, hogy ott forgolódnak a pontyok és pofozzák a búját, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy mindenképpen oda fogunk horgászni 2 bottal. Igazából eredményes is volt, mert fogtunk halakat, de ezek kisebb testűek voltak, úgyhogy én ettől a bújától körülbelül olyan 30-40 méterre elhelyeztem egy saját búját, és bízva abba, hogy majd itt meg tudom fogni a darabosabb pontyokat. Ez ugye sikerült is, mind a 2 20 kg feletti pontyot innen fogtam. Úgyhogy most is ehhez a bújához fogjuk majd lerakni a szereléket, és bízunk abba, hogy jönnek még ilyen szép pontyok. Amit az előbb közösen vittünk be szereléket, már is elhúzta ez a szép tőponty. Ugye természetesen neki is az M4-es Wafters tetszett meg, és ugye ennek a csalinak a különlegessége az, hogy májas ízesítésű és aromát nem tartalmaz, hanem olyan jó minőségű májporból készült, hogy nincs szükség aromára. Most úgy tűnik, hogy ez nagyon jól működik ezen a tavon és ebben az időszakban. Általában kevesebb szó esik a felszerelés állapotáról, számomra ez ugyanolyan fontos, mint a jó csali kiválasztása. Minden halnál, miután kiszedtem a csalit, mindig leellenőriztem az előkéimet, mert többször volt már olyan Danival és velem is, hogy láttuk, hogy van egy kis hiba a horog előkén, és nem törődtünk vele, nem foglalkoztunk vele, és amikor végre lett egy kapásunk, akkor elmentek a jobb halak. És most már mind a ketten tudjuk, saját magunk tapasztaltuk meg, hogy nem szabad félváról venni az ilyen kisebb dolgokat, kisebb hibákat az előkén, mint például, hogyha nem hegyes eléggé a horog, vagy egy kicsit megkezdett megbomlani a horog előke, a fonott, akkor úgy kell kötni, mert hogyha végre sikerül elérni, hogy egy szép ponty felvegye a csalinkat, akkor az jó eséllyel legyen meg. Azért tartom fontosnak, hogy erről is beszéljünk, mert láthattátok, hogy mennyire szép, nagy, erős pontjukat tudtunk fogni, és hogyha egy ilyen halat elvesztünk egy apró figyelmetlenség miatt, akkor az rendkívül bosszantó tud lenni, és nagyon haragudnék magamra. Ezért figyelek, hogy a szerelékem minden tagja tökéletes állapotú legyen. Ezen kívül szeretnék még beszélni a lőrintei víztározóról, ami Ajka mellett található. A tó honlapja is írja, hogy ez egy kevésbé ismert víztározó, viszont rendkívül szép halállománya van, számos 20 kg fölötti ponty él a tóban. A vize rendkívül tiszta, a víz utánpótlását a közeli bányák karszvize biztosítja. A szabályzat támogatja a boilis horgászatot, lehet behúzni, etetőhajót használni, és természetesen kötelező a halvédelmi eszközök használata. Szeretném egy picit összefoglalni, hogy mi is történt az elmúlt 48 órában. Szerencsére az előre kigondolt és eltervezett stratégiánk az jól működött, és hamar rájöttünk arra is, hogy valószínűleg a kikönnyített csalik és csali kombinációk fognak jól működni. Igazából a Patriknak ugye a hóember csali kombináció, nekem pedig a Wafters Boilie,
Ja, ugye a filmben többször is említettem már ezeket a Wafters golyókat, csak azt nem mondtam el, hogy ez pontosan mit is jelent. Ez igazából egy már gyárilag kikönnyített csali, ami sokkal könnyebb, mint egy sima süllyedő boili. Hát, amikor a ponty keresi az vezetésen és ott szívogat, akkor nagy eséllyel ez fog először a szájába kerülni. Nagyon örülünk, hogy beváltak a stratégiáink, és igazából tényleg minden úgy működött, ahogy elterveztük, hogy igazából sejtettük, hogy fogunk szép pontyokat fogni, de azt nem gondoltuk, hogy ennyire szép halakat fogunk fogni. Véget ért a lőrintei horgásztúránk, összességében nagyon jól sikerült ez a peca, és ezzel a kis filmmel az volt a célunk, hogy bemutassuk, hogy egy kicsit a tavat, illetve hogy hogyan horgászunk. Mi nagyon élveztük ezt a pecát, és szerintem ez a filmen is átjött. Már összepakoltunk mindent, úgyhogy már csak a kamerát kell elpakolnom, és indulunk is haza. Sziasztok!